A Totalcar erőmérőben megint egy olyan autó van, ami nem csak számunkra kedves, hanem nagyon sok autót kedvelő számára kedves. Nem csak azért, mert gyönyörű ránézni, hanem mert ez egy olyan koncepció, ami az Alfánál is 1992-ben megszakadt a 75-össel, ugyanis elől hosszában elhelyezett motor, hátsó kerékhajtással. És nagyon sokat is várt ettől az Alfa, hogy kicsit fellendíti a nem túl jó pénzügyi mutatókat, és nagy lendülettel kezdte el a kicsit késve megjelenő új generációs Giuliát, a 952-es típusszámút gyártani, de sajnos nem lett olyan túl nagy siker. Ennek nem az a magyarázata, hogy nem lett jó autó, nagyon jó autó lett ezzel a 2 literes, 200 lóerős motorral is, nem beszélve a V6-os turbókról, párját ritkítja, nagyon jó autó, de ahhoz, hogy pénzügyi sikert hozzon egy gyárnak egy-egy modell, nagyon nagy darabszámba kell eladni. Nagy darabszámba pedig azokat a modelleket lehet eladni, ami tömeget céloz meg, aminek nagy a csomagtartója, sokan tudják használni. Ezek az autókedvelő őrülteknek szóló modellek soha nem arról szólnak, hogy óriási darabszámban fogják eladni. Viszont mi most itt a Totalcarban, az erőmérőben megmérjük, kíváncsiak vagyunk rá, hogy ez a belépő modell, ez a gyenge kis 200 lóerős, 2 literes turbomotor tudja a gyári 200 lóerőt itt az erőmérőben. Miért ezt az autót választottad? Hát így a konkurenciához mérten engem nagyon megfogott ez az olaszos külső, meg hát főleg a belseje, az nagyon szépen van kialakítva, és hát a tesztkörökön is az jött le, hogy nagyon élvezetes vezetni, a kormányzása, ahogy kanyarodik, az engem teljesen megvett. Teljesen elégedett vagyok vele, probléma sem volt vele semmi az elmúlt, egy szűk 2 éve került hozzám újonnan, úgyhogy maximálisan elégedett vagyok. Mennyi kilométer van most benne? Egy szűk 16 000. És mit gondolsz a teljesítményeiről? 200 lóerő? Hát érzésre szerintem fogja hozni a 200 lóerőt. Megint egy olyan tanulságos mérés volt, ahol a görbékből több okosság is levonható. Az egyik az például, hogy azért mostanában annak ellenére, hogy az Euro 6-os motorokat csinálják, azért nagyon jó motorokat tudnak csinálni. Mondom ezt úgy, hogy jó, hogy nem a megbízhatóságra gondolok, hanem motor karakterisztikákra, amit majd mindjárt itt a görbén meg is nézünk. Másik pedig az egy tanulságos dolog, hogy azért, hogyha nagyon akar egy mostani autógyár, tényleg tud egy ilyen autót csinálni, ami hátsó kerekes, gyönyörű forma, nagyon jó motorral, és ezeken a görbéken az is látszik, hogy ez a motor sokkal többre képes, mint amit valójában itt mutat nekünk. Ugye tudjuk, hogy ennek a 2 literes turbónak van egy másik változata, ami erősebb, 280 lóerős, azt hiszem, és ez nagyon jól látszik a görbéken is, hogy ez a görbe, például a nyomatékgörbe itt meg van vágva, tehát itt maximuma lesz a görbének, és ezt nagyon szépen végig kitartja, olyannyira kitartja, hogy még 5000-es fordulatnál is 300 Nm van, magyarul az teljes fordulatszám tartományban 35 Nm-t esik a görbe, és szépek az adatok, 216 lóerő lett 200 helyett, illetve 335 Nm nyomaték, a gyári 320 helyett, tehát tudja az adatokat, és nagyon szépek a görbék. A másik a teljesítménygörbe, ami viszonylag hamar, tehát már 5100-as fordulaton, 5200-as fordulaton eléri a maximumát, de ha megnézzük, akkor 200 lóerő fölött van már 4100-tól egészen leszabályzási fordulatszámig. Gyakorlatilag itt egy 2000-es fordulatszám tartományban az autó végig erősebb, mint 200 lóerő, és ez már 4000-nél megvan. Tehát ügyesen hangolták a motort, ügyesen, illesztették hozzá a turbófeltöltőt, nagyon hamar megvan a nyomás, hosszan kitartja, végig erős. De vajon mit gondol a tulajdonosa mérésről?
Abszolút elégedett vagyok, én úgy gondolom, hogy hozza az elvártakat, és még kicsit többet is. Érzésre is nagyon rendben van, úgyhogy... Ha hiányozna is belőle néhány newtonméter vagy néhány lóerő, ezt nem nagyon lehetne érezni, mert ez egy nagyon szép görbe, nagyon hamar maximuma van, tehát ez egy jó nyomatékos autó, biztos klassz vezetni. Így van. Így, jó. Köszönjük szépen, hogy elhoztad. Köszönöm szépen. A Total Car erőmérő következő autója pedig ez a Skoda 120L lesz 1988-ból, aminek egy picit módosított a motorja. És ez lesz az az autó, amit majd összehasonlítunk az én bogárhátummal, aminek szintén kicsit módosított a motorja, hogy melyik van ügyesebben módosítva. Hangsúlyozni szeretnénk, mind a két autó, ez is és az enyém is utcán használjuk, semmi őrület, csendes kipufogó, stb. De kíváncsi vagyok rá, hogy ebből a Skodából mit lehetett kihozni, összehasonlítva azzal, hogy én mit tudtam kihozni a bogárhátúval. Maradjatok velünk, nézzétek meg, érdekes rész lesz.